Önbizalom. Akár hiszik, akár nem. Nem az teljesít majd igazán jól a kemény, versengő, taposó felnőtt életben, akit már gyerekkorában is kemény, versengő, taposó körülmények között neveltek. Nem, éppen ellenkezőleg. Az fogja jól bírni az élet megpróbáltatásait, és az lesz eredményes, aki gyerekkorában jól érezhette magát a bőrében, érzelmi biztonságban nevelkedett, önbizalmát megerősítették, nem hagyva, hogy a külvilág, esetleg az iskola tévesen értelmezett, fölösleges követelményekkel túl korán megtörje. Akit megvédtek a külvilággal, igen, ha kell, az iskolával szemben is. A hideg, értékbecslő tekintet, a kritika a kisgyereket letöri, elkedvetleníti, és nem segíti hozzá, hogy növelje a teljesítményét. Egy kis kitekintés. A nagy hagyományú távol-keleti színházakban, ahol színész családok alkottak egy-egy társulatot, életbevágóan fontos volt, hogy a gyerekek időben megkezdjék felkészülésüket a pályára. A fiatal színészek képességein múlt ugyanis a támogatói, hercegi, királyi kegy megtartása, elnyerése, netán visszanyerése, vagyis a társulat és tagjainak mindennapi megélhetése, élete. Évszázados hagyomány alapján alakították ki nevelési, színész, énekes, táncos, akrobata nevelési módszereiket, és csiszolták azokat a lehető legeredményesebbé. Vigyázat! Ez a színész, énekes, táncos, akrobata nem 4 művész, hanem egy személy. A távol-keleti színjátszás ugyanis mindezeket a készségeket együttesen követeli meg. És most jön a meglepetés. Én itt a japán No-színház legnagyobb mesterének, Zeáminak a titkos hagyatékát idézem, de ez nem tér el a távol-keleti képzés egyéb módszereitől. Szóval, a legelső szabály az volt, hogy 7 éves korukig akkor sem tanítják a gyerekeket, ha ők maguk kérik ezt. Segíts, apa, mutasd meg lassabban a tánclépést. Nem mutatta, de azt hagyták, hogy a gyerekek szabadon utánozzanak, miközben velük együtt élték a folytonos gyakorlásban dolgozó társulat mindennapi életét. 7 és 14 éves koruk között elkezdődött a tanítás. Ekkor már mutatták nekik lassabban is a lépést, de nem korrigáltak. Nem volt javítgatás, kritizálás, mert tudták, hogy ez visszafogta volna fejlődésüket. A pontosítás időszaka csak a kamaszkor után következett el, amikor az ifjú már maga is kritikával figyelte a világot és önmagát. Tanulhatnánk a távol-keleti kultúrák évszázados tapasztalatából. Mi, szülők is, de az iskola még inkább. A legtöbb, sőt provokatívan azt is mondhatnám, szinte az egyedüli igazán lényeges, amit az iskola adhatna a gyereknek, az éppen az önbizalom, az önérzet megerősítése, annak a meggyőződésnek a kiépítése
és megszilárdítása, hogy ő is valaki, hogy bizonyos területeken az ő döntései is lehetnek kompetensek, az ő teljesítménye is lehet elismerésre méltó, az ő véleménye is lehet értékes. Ha pedig a másik másképp látja, attól még egyikük sem hülye. És éppen ez az, amit a magyar iskola, ahelyett, hogy megerősítene, szinte pillanatok alatt totálisan szétroncsol, megsemmisít. Nálunk egyetlen lehetséges megoldás van, az, amit az iskola érvényesnek ismer el. Egy régi szülői levél jut az eszembe. Arról szólt, hogy az anya a 10 éves lányát, aki rengeteget szenvedett 4 éven át az iskolában, sok tépelődés után végre máshova vitte át, és úgy látja, hogy csoda történt. Minden fenyegetés ellenére, hogy ugyanis nagyon nehéz lesz új gyerekként beilleszkedni, a 4 éve szorongó, sokat síró, én úgy is hülye vagyok kislány 3 hónap alatt kivirult, boldog lett, és hozta egyik sikert a másik után. Az anya csodálkozva fűzte hozzá, hogy a 2 iskola alapelveiben, módszereiben nem különbözik, csak tanáraiban, és azt kérdezi, lehetséges ez? A tanári személyiségeken ilyen sok múlik? Legszívesebben azt felelném, minden.